És akkor tudjuk, hogy egy számra van idő, és ez egy feldolgozás lesz. Egy neurotik számtól, egy kicsit felpörgetve a Tudok egy nőt. Ez volt az X-Fan zenekar, köszönjük szépen! Kovács Noémi nélkül, nagyon sajnáljuk, hogy nem volt velünk. És köszönjük, hogy itt lehettünk. És következik a Kanálgép zenekar. Hey! Mindenkit sok szeretettel köszöntük, az X-Fant hallottuk, egy nagy tapsot kérnék még a fiúknak, gyorsan mutassam be őket! Ricsi! A két kis testvér, Szilárd meg a Norvég, a Ligrobi! Most pedig Szentesről fog jönni rövid átszerelés után a Kanálgép együttes. Köszönjük mindenkinek, hogy a ma este minket választottatok. Köszönjük a városnak a lehetőséget, hogy itt lehetünk. Rövid átszerelés lesz, és már is dübörög a Kanálgép együttes. Egy kiváló jó bakar zenekart fogtok hallani.
Na még egy nagy tapsot a Szilárdéknak, még itt vannak. Köszönjük, és akkor egy gyors átszerelés. Jó, hogy ezt nem tudjuk rátenni, igaz? Ez az, meg a Librobi küld egy nagy tapsot nektek. Zoli bácsi, gondba vagyunk. Mivel? Hely, az időjárás. Nem tudom, a szúnyogok mennyire jön. Meg nem voltak. Hát tolom neki füstöt, hallod? Nagyon tudom, hogy erre tudja. Tényleg, akkor nem menjen. Jó fognak tudta. Ott utosok, vagy lehet, hogy hazamérek rosszul volt eljelen. Jó idő. Szia, figyelj, azt megkérdezni, hogy zseppes bemenet, de van 4 keverőhajt.